javaslatot, meghívóban szeretnék napirendi pontok alapján haladjunk. Aki ezt támogatja, az készfeltartás. Köszönöm szépen. Tartózkodás ellen szavazat nem volt. Na hát az első napirendi pont a tűzoltóság beszámolóját tartalmazza. Megmondom őszintén, hogy ilyenkor előre szoktam egy kicsit készülni, mert ez a tűzoltósági beszámoló, ez egy végtelenül izgalmas történet lehet azoknak, akik szakemberként ebben dolgoznak. Én igazából a számokat szoktam átnézni, meg azt szoktam átnézni, hogy mivel is foglalkoznak. Hogy egy része a műszaki mentésből, a másik része pedig a tűzesetek elhárításából ered, illetve most még megjelenne az egy ilyen probléma, ami majd a szociális szolgáltatónál is így bevéd van, ez a gondos óra, és ott is ilyen téves riasztásokat kezelni kell. Alapjában véve 1641 riasztásból 706 tűz volt, és 935 pedig műszaki mentés, és ezek nagy része azért a megyében elszórtan történt. Igazából ebből volt olyan 97, ami már kiérkezés előtt megoldódott, 3 az ilyen szándékos megtévesztés volt, rossz indulatú, ami azt gondolom a legaljasabb, legrosszabb, meg valahonnét elveszik ezeket az erőforrásokat. Nyilván volt 647 jelzés is, és vannak automatikus jelzések, amelyeket különböző intézmények jelzőrendszerei adnak, abból is volt 237. Nyíltelek tekintetében 55 volt, és ebből 36 igényelt vonulás beavatkozást. Itt is alapjában véve azt lehet látni, hogy a műszaki mentések nagyobb arányban voltak, mert abból 30 volt, az 55-ből a 25 pedig a tűzesettel volt kapcsolatos. Igazából, aminek én tudok örülni, ilyen rossz indulatú bejelentés, jelzés nem volt, igaz, 16 képes jelzés azért mégiscsak alakul, de én azt gondolom, hogy ezt úgy kell kezelni, hogy valaki nem tudja eldönteni, hogy most abban az esetben mit is kell tenni pontosan, ezért inkább nem kockáztat, hanem jelzi a tűzoltóság katasztrófavédelem számára, és akkor a szakemberek megmondják, hogy ezzel mit is kell tenni pontosan. Természetesen még egy dolog maradt, amit a végére mindig meg szoktuk köszönni, a munkájukat, és azért is nem lehet itt most Gerevenics Károly kirendeltségvezető, mert hogy Máté Szalkán most van a Szent Flórián-napi ünnepségük, a tűzoltók katasztrófavédő kitüntetéseket kapnak. Beszéltünk személyesen, és kérte, hogyha lehetséges, akkor a mai napra inkább azon lenne részt, illetve annak az előkészületeiben szeretne dolgozgatni, sűrűn fordulni. Hát röviden én ennyit szerettem volna hozzátenni ehhez. Nyilván mindannyian átnéztük, átolvastuk. Van-e ezzel kapcsolatban valamilyen kérdés, észrevétel? Amennyiben nincs, akkor javaslom a Nyíregyházi katasztrófavédelem kirendeltség és hivatású tűzoltó parancsnokság 2024 évi munkáról szóló beszámoló elfogadását. Aki ezt támogatja, tudja, azt kell készfeltartásra jelzni. Köszönöm szépen, tartózkodás, ellen szavazat. Nem volt elfogadjuk, és innen is jó munkát kívánok, és minél kevesebbet természetesen. Következő napirendi pont, az egy ilyen blokkosított napirendi pont, az a Nyíltelepi Szociális Szolgáltató Központ 2024. évi tevékenységéről szóló beszámolót tartalmazza, illetve itt megbontanám, mert a beszámoló után pedig 2025. évi szakmai program és a 2025. évi munkaterv megtárgyalása. Az év szerinti részben gondolom, hogy ezt érdemes egy kicsit így még helybe tartani, tartalmilag is külön venni. Alapvetően véve én azt látom, hogy az a rengeteg szakfeladat, amit betagozódott a szociális szolgáltató központ alá, az folyamatosan működik és működőképes. Ez néha normatívával nincs feltétlenül alátámasztva, de így is azt hiszem, hogy erőn felül teljesítenek sokszor.
amiről ugyan nem ír a beszámoló, meg nem írnak a tervek, de én hallottam, láttam, hogy még a Covid alatt az igyekeztek rendezni a bérüket, fizetésüket, azért most erről már megint újra szó kell, hogy legyen, mert igazából, hát hogy mondjam, a szakma szervezete egy darabig elviszi ezt a történetet, de igazából nem lehet erre appellálni. Számos ilyen megbeszélés szokott lenni itt a hivatalban is, egy ilyen szakmaközi, illetve jelzőrendszeres is, és ennek mindig konklúziója az szokott lenni, főleg itt a gyermekek tekintetében, hogy azért nagyon sokszor igyekszünk segíteni, de ez a segítség ez nem feltétlenül mindig a szülőktől indul ki, hanem a köznevelési intézményből indul ki. Tehát vagy egy pedagógus, vagy óvodapedagógus iskolában tanár veszi észre azt, hogy valami probléma van a gyerekkel, és igazából a szülők az elején tagadásban vannak, és sokszor hát az utóbbi 4-5-6 évben mindig arra megállapításra jutottunk, hogy a szakemberek a lehetőségeikhez képest mindent megtesznek, de nem mindig van fogadóképes kereslet a szülők részéről. És talán a legnehezebb a szakemberek számára ez, hogy a szülő ebben partnerként lépjen be és jelentkezzen, és ennek következtében azért vannak fennakadások. Nyilván a legnagyobb probléma mindig a hiányzások, amelyet az iskola szokott jelezni számunkra, illetve itt végignézve a különböző szakra, most nem térünk ki mindegyikre, de mondhatnám szinte bárki. Megfelelő létszámban vannak ellátottak, hogyha az egyik részről kimegy, mondjuk most csak egy példát, mondjuk a pszichiátriai esetről ellátottaknál kimegy 90-ből, akkor 9-et felveszünk, tehát mindenhol tudjuk tartani ezt a 100%-os ellátottságot. Én azt gondolom, hogy amit lehet ebből most a rendszerből a szociális szolgáltató nyilván az 2000-es törvény alapján működve kihoz. És ahogy én láttam, ha már átadjuk a 2025 munkaterve, akkor azok a feladatok, programok, amelyek ebben az évben is megvoltak, azok a következő évben is reményeink szerint meg fognak valósulni, és már tartom itt rá itt a gondos órára, hogy a téves jelzéseken tűzoltóságnál. Sokan kérdezik, hogy alapjában véve ehhez a szociális szolgáltatónak mi köze van, hát igazából valami kevés az elérhetőségnél családtagot kell főként megadni. Nekünk van olyan eszközünk, amely jelzést tudnak tudni, jelzést tudnak adni az otthon lévők, de az egy teljesen más eszköz, arra normatíva van, és az teljesen másképp kezelendő, ez pedig egy megint más eszköz, ami igazából a biztonsági érzetét javíthatja az otthoni élőknek. Tulajdonképpen mennyit szerettem volna egy nagy vonalban hozzáfűzni. Láttatok-e benne olyat, amire szeretnétek még választ? Ha nem, akkor én javaslom, hogy... Csak annyit szeretnék egy pár szó kiegészítés, hogy a polgármester úr több ellátást említett, de valóban ezek az ellátási formák rendkívül nagy segítséget nyújtanak. Ezért ezt nem tudom, nem mindegyik őtök találkozik vele, mi azért a munkánk során minden nap találkozunk ezekkel a gondozónőkkel, vagy éppen a gondozottakkal, és látjuk azt, hogy mekkora segítség ez annak az idős embernek, vagy éppen időskor miatt gondozottnak.
De őszintén meg kell vallani, hogy ez számunkra is rettető nagy segítség, hiszen figyelemmel kísérik az illető minden mozzanatát, a gyógyszerkiváltás, bevétel, vérnyomásmérés, vércukor, laborba hozzá. Szóval hihetetlen segítséget nyújtanak ezek a szolgálatok, ezt be kell látni, és valóban nincsenek túl dotálva az ott dolgozók, ez leginkább talán az idősek otthonában jön ki. Azért láttátok, hogy milyen korfával rendelkező betegek fekszenek, nagy részt fekszenek, kisebb és sajnos fennjárók az idősek otthonában. Mindenkit biztatok, hogy jöjjön el egy fél napra, és meg fogja látni, hogy micsoda munkát kell végezni a gondozónőknek, és sokkal jobban fogja ezután értékelni az ő hozzáállásukat. És valóban szükség van azokra a pszichológiai programokra, támogatásra, amit Zsuzsa említ az anyagban, mert ezt valahogy azért az embernek kezelni kell úgy magában is. Tehát én csak gratulálni tudok a Szociális Szolgáltató Központ dolgozóinak és vezetésének ezért a feladatért, hogy ilyen szinten látják ezt el. Köszönöm szépen. Köszönöm. Csak egy rövid kérdés, hogy lehet, hogy benne van csináltak nézni, hogy az idősek után mennyi a várólista, tehát mennyien vártak és bejussanak, tehát milyen esély van arra, hogy esetleg gyorsabban bejuthatnak. A tisztelt képviselő, tehát az idősek otthonára gondoltál, vagy általános? Idősek otthon. Mert mindenütt várólistánk van, és mindegyik ellátásnál várják, hogy bekerülhessenek. Tehát nem csak az idősek otthonában. Az idősek otthonában mai nap a 39 fő, aki várakozik. Ebből mindenki durván 70%, a többiek Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében jelentkeztek, tehát különböző helyekről. Mindenki elő van gondozva, és várják, hogy bekerüljenek, hogy hamarabb bekerüljön. Arra kevés az esély. A bekerüléskor doktor úrral és a fenntartóval szoktam egyeztetni, hogy ha soron kívüli elhelyezés lenne szükséges, mert ilyen esetben megvizsgáljuk az egészségi állapotát és az ellátottságának a jelenlegi állapotát. Ez függ attól, hogy például a tanyának és nincsenek közelben olyan emberek, akik ellássák. Itt nem mindig a rokonokat mondanám, mert van, amikor nagyon jó egy szomszéd is, aki gondját tudja viselni, de hogyha ilyen sem áll rendelkezésére, akkor természetesen megpróbálunk valamennyivel segíteni. Először mindig körülbástyázzuk más ellátásokkal, szociális étkezéssel, rendszeres készülékkel, és más pszichiátriai vagy szenvedélybeteg ellátás közbelépésével. Természetesen a tanyagondokok is járnak ki a külterületekre, és ők is felmérik, hogy kinek mennyire sürgős az ellátása. Nem nagyon ritka esetben tudunk figyelembe venni olyat, hogy valakinek mi döntsük el, hogy mennyire sürgős az ellátása. Sajnos, hogyha azt kell mondjam, hogyha valaki már egy otthonban van, jelenleg elhelyezés, csak azért szeretne átvenni az intézményben, mert hogy ez a rokonoknak könnyen lenne a ellátás szempontjából, ezt nem tudjuk figyelembe venni ahhoz, hogy ő hamarabb bekerüljön az ellátásba az egészségi állapot és a szociális helyzet alapján hamarabb bekerülhet az intézményünkben. Ezt gondoltam, igen? Egyéb? Amennyiben nincs, akkor én feltennék kettő darab kérdést is. Az egyik arra irányul, hogy ki az, aki támogatni tudja a 2024. évi beszámoló elfogadását. Aki igen, azt kérem készfeltartásra jelezze. Köszönöm szépen. És a következő kérdés pedig arra irányulna, hogy a 2025. évet egybe kezelni, a szakmai programok és a munkatervek 2020-ra. Ezzel kapcsolatban esetleg valakinek kérdés részvétel van-e? Amennyiben nincs, akkor itt is feltenném a kérdést, hogy a 2025. évi munkatervek, a szakmai programok és támogatás.
Ha igen, akkor készfeltartásra. Köszönöm szépen, tartózkodás, ellenszavazat. Nem volt szépen. Köszönjük szépen a beszámoló készítését és a munkához jó egészséget, kitartást és megfelelő véletést kívánunk. Elszántságot, meg egy kis pénzt is, hogyha van esetleg. Köszönjük szépen. Harmadik napi rendi pont, Városi Könyvtár 2024. évi tevékenységről szóló beszámoló. Én örömmel látom, hogy a beszámoló megújult, tehát egy teljesen más struktúrában van összerakva, felvételezem köszönhető ez új kollégának, aki ezt az egészet a kezébe vette. Nyilván én ennek nagyon-nagyon örülök, hogy azon történt egy változás, illetve amit magába foglal, én azzal is elégedett vagyok, főleg annak fényében, hogy ugye az egyik kolléganőnk kiesett, és látva azt, hogy azt a munkát is a könyvtáros hölgy végzi el, de nevezzük nyugodtan nevényesen, hogy Mária, aki itt van, úgyhogy van két ember, aki legalább másfél vagy két ember helyett dolgozik. Én ennek fényében azt gondolom, hogy a könyvtár éves beszámolója nem csak önmagában, de így értékelhető és számomra teljességében elfogadható és egy megfelelő munka. Mindamellett nyilván én beszélek az intézményvezetőkkel, főleg itt az óvodával, tehát azért látszik, hogy a kisebb gyerekek révén lehet a szülőket, felnőtteket is megmozgatni, illetve az iskolával is bár ott bevallva lazább a kapcsolat. Én azt gondolom, hogy lehet ezt majd még jobban is csinálni, de ez azon fog múlni, hogy és akkor itt egy kicsit csapongok, mert átmegyek a közösségi ház beszámolójára, mert ez a kettő, én azt gondolom, hogy tartalmilag struktúrát tekintve egy irányba mutat. Ez akkor lehet majd jobb, hogyha valóban a közösségi házba vagy visszajön, vagy egy új művelődés szervező felvételre kerül. Én ideírtam magamnak, hogy igazából mind a kettő, a beszámoló és a terv is elfogadható, de a legnagyobb feladat az igazgató számára az, hogy találni egy olyan szakember, mint amilyen a könyvtárban van most. És hogyha ez megvalósul, akkor azt gondolom, hogy a Kft-nek a közműködéssel végzendő munkája is nagyon sokat fog javulni. És legyen ez ugye egy feladat is, meg legyen ez egy dicséret is a másik fél részére, vagy mindenki részére. Ezzel kapcsolatban Gábor, Köszönöm szépen, valóban szerintem is ezt a 3-as és a 4-es napirendi pontot valamilyen szinten egységben kell kezelni és egy irányba mutatni, és bocsánat, hogy én is csapongok, csak vannak itt olyan fogalmak, amelyeket érdemes pontosítani, amellett, hogy gratulálok az új irányhoz és a beszámolóhoz. Szóval van itt ez a szolgáltatási terv. A szolgáltatási terv ugye itt a könyvtárnál jelentkezik, mint fogalom és mint a határozati javaslatban, azonban a szolgáltatási terv az alapvetően a közművelődéshez kapcsolódik, tehát érdemes lenne a határozatban ott szintén feltüntetni a szolgáltatási tervet, hogy elfogadtuk. És ezzel kapcsolatban a jövőre mutatóan, hogy a törvény szerint március 1-ig kell a fenntartónak elfogadni a szolgáltatási tervet, tehát hogyha a következő évekre vonatkozóan hamarabb jön ez a testület elé, legalább a szolgáltatási terv, akkor annak jobban meg tudunk felelni.
És hogyha csaponghatok a másik napirendi pont között, akkor lenne egy javaslatom. Egy kvázi régi hagyománynak a újraélesztése olyan szempontból, hogy idén ugye 20 éves a város, nagyszabású városnapi programok lesznek remélhetőleg, és ennek kapcsán azt szeretném javasolni, hogy a képviselőtestület az egyhavi tiszteletdíjához 50%-át ajánlja fel a városnapi programokra, célzottan gyermekprogramok, családi programoknak a megszervezésére irányuljon ez az összeg. Ugye a Covid előtti időszakban ez rendszeres volt, aztán ugye a Covid miatt elmaradtak rendezvények, de azt gondolom, hogy most itt a 20. városnak kapcsán ezzel a javaslattal szeretnék élni. Úgyhogy ezt szeretném előterjeszteni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Egyetlen egy kérdésem lenne itt a harmadik oldalon, hogy ott van rajta, hogy ez alatt mit kell érteni. Elsősorban arra törekszünk, A harmadik oldal az megvan, csak minden. úgy gondolom, hogy a közösségi áll és városi könyvtár beszámolójából igaz. Harmadik oldalon. Elsősorban arra törekszünk, hogy az általunk szervezett programokat intézményeink gyermekeinek szervezzük. Ezt most mit kell rajta érteni? Óvodabölcsőde, iskola, vagy a településen élő gyerekek? Azt jelölője szerintem itt a településen élő gyerekek az, ami fontos lehet számunkra. Én azt gondolom, hogy a fenntartó szempontjából ne nézzük azt, hogy most azt önkormányzat tartja fenn, vagy mondjuk egyház tartja fenn. Én azt hiszem, hogy az a fontos, hogy nyílteleki gyerekek, nyílteleki családok tudják ezeket a rendezvényeket, illetve különböző lehetőségeket igénybe venni. Már csak azért is kérdeztem meg, ugye, mert az iskolában külön könyvtár van. Igen, de az nyilván egy iskolai könyvtár más lehetőséggel, más feladatokkal, más kapacitással és más könyvtársal. Úgyhogy igazából minden olyan, mint ez, csak teljesen más. Ezzel kapcsolatban más kérdés? Szakmában ember mindenképpen nagyon figyelmet fordít az ilyen tevékenységre, mint esetleg másnak tényleg. Én nagyon szépen köszönöm a új könyvtárosnak azt a tevékenységet, amit eddig nyújtott tényleg. Nyitott, nem zárkózik el semmitől, a segítséget szívesen veszi, és bármilyen rendezvény van, akkor ott tud lenni, és mindent megtesz az az, hogy sikerüljön. Én csak támogatni tudom, és mindenképpen mindenelőtt, ha lehetőség van, vegyünk fel, vagy szervezünk, vagy valamit csináljunk el a őt is házvezetővel, mert azért tudjuk, hogy István is azért részben azért támogatott, mert azért nagyon nagy volt, és sokkal tartotta a feladatot és a munkát. Amit még fontosnak tartanák 20 éves város. Tehát azért ez egy olyan évforduló, amit nagyon-nagyon figyelembe kell venni a Városnapon, akár előtte még van kis kiadványban is, vagy az újságnak a mellékletében, hogy kicsit tekintsünk vissza az elmúlt 20 évre, részben azoknak az embereknek a véleményét összenek, akik ott voltak, segítettek, csinálták, vagy egyáltalán a városavató, vagy várossá válásnak a dolgaiban tevékenyen részt vettek, és azokat a létesítményeket, intézményeket tud bármit, ami azóta létesett. Úgyhogy ez fontos lenne, mert azért nem kis dolog. Köszönöm szépen. Hát így akkor feladat néz ki, úgy látom. Egy feladat néz ki akkor, hogy ezt van itt, aki pont itt volt akkor a feladat. Mert hogyha így Megszólították, gondolom. az elmúlt években ennél a napirendnél mindig felszólaltam, és elég kritikus hangban, elsősorban a közművelődéssel kapcsolatos hiányosságra hívtam fel a figyelmet. Csak azért hiányos szólt, hogy elismerjem ezt a munkát, ami a mostani anyagokban készült. Végre van önálló közművelődési rendünk is, és én is használtam fel, hogy 20 éves a város,
hogy ennek azért magában már a munkanyelvbe is adjunk nyomatékot. 2 évtized azért ilyen hosszú idő, gondolom, hogy testületi szinten is egy kicsit másképp kell hozzáállni, mint a közbenső években, és hát én azt gondolom, hogy erre valami külön program készüljön, támogatom a Gábor ötletét is, amit a felajánlásról mondott, és azt javaslom, hogy készüljön erre egy külön program a széktiszteletére. És nyilván elfogadásra javaslom mind a 2 beszámolót, vagy mind a 4-et, hogyha... 2 beszámoló. Mert nem tudom, hogy de 4 legalább. Köszönöm. Én is köszönöm. Akkor elkezdeném feltenni a kérdéseket, és akkor azt gondolom, hogy úgy tudunk jól haladni. A harmadik napirendi ponthoz, ha jól veszem ki, akkor kérdése igazából már nem marad senkinek. Úgyhogy én javaslom a 2020, a Népesítási Könyvtár 2024. évi tevékenységéről szóló beszámoló elfogadását. Aki ezt támogatni tudja, azt kérem készfeltartásra. Köszönöm szépen. A 2025. évi munkaterv elfogadását. Aki ezt támogatni tudja, azt kérem jelezze. Köszönöm szépen. Tartózkodás ellen szavazat nem volt. És akkor mielőtt átjönünk a közösségi ház munkájára, és akkor a könyvtár közösségi ház megint a 2 között beékelve, akkor Zsának és Martin Künnek szeretném megköszönni a könyvtárban, illetve a közművelődésben végzett munkájukat. Zárójel bezár, és akkor félig megint átérünk a közösségi ház beszámolójára, illetve a munkatervére. Oly módon, hogy akkor a 2 között Gábornak volt egy indítványa, hogy a képviselőtestület a tiszteletdíjának 50%-áról mondjon le, amely a gyerek, illetve családi programokra fordítana. Én ezt nagyon nagy szeretettel befogadom ezt a javaslatot. Alapjában véve van-e valakinek ezzel kapcsolatban ellenvetése? Nem, ezt tudom, hogy jogilag lesz, amit fogsz mondani, hogy nem lemondunk, hanem megmódosítjuk azt. Hát a 10 év ismerettség tehát az rendben, technikailag ez így fog történni, hogy ne terheljük adóval ezt a dolgot. Na, aki ezzel a módosítással plusszal egyetért, Július vagy augusztus. Hát a rendezés. Mégis az a lényeg, hogy egy hónap felajánlás lesz, és akkor tulajdonképpen ezt majd meglátjuk, hogy bérszámvetésben még hónap. Szerintem ezekből a szempontból teljesen mindegy, hogy most július vagy augusztus, ez a fél hónap, akkor ez meglátjuk, hogy a pénzügy hogy fogja ezt tudni elkezdeni, illetve határozott, hogy mi is hogy kezeljük. De ez már szerintem megint egy technikai dolog, majd észre fogjátok venni, hogy onnantól nem lesz csak a felendi, ami nem szól valaki testületén, de egy darabig nem hívjuk össze, akkor jó, oké, ez volt a mosolyogtató része. Mindamellett akkor azt kérdezem, hogy amit Gábor javasolt, illetve azzal a technikai kiegészítéssel, amit hát ezt nem is merem kimondani, képviselőkben folytottam a szó ilyen térben, fordítva szokott lenni, de hogy ezekkel kiegészítve, aki ezt támogatni tudja, az kérem készfeltartást jelezze már. Köszönöm szépen, tartózkodás ellen szavazott nem volt, egészségüket. És akkor én azt mondom, hogy haladva a Nyílteleki Közösségi Ház 2024. évi tevékenységéről szóló beszámolót akkor fogadjuk el. Aki ezt támogatni tudja, azt kérem készfeltartásra jelezze. Köszönöm szépen. Illetve a munkaterv tekintetében azzal a módosítással fogadjuk már, amit Gábor mondott. Tehát igazából, hogy a szolgáltatási terv ide is kerüljön be. Aki ezt így támogatni tudja, azt kérem készfeltartásra jelezze. Köszönöm szépen. Tartózkodás ellen szavazat nem volt. Következő napirendi pont
az a 2025-29-es időszak gazdasági terve. Ideje már pörgetjük ezt magunk előtt, és alapján véve mindig nem szoktam csinálni, de nyilván is azt tudom mondani, hogy nem is csináltam, hanem kollégákkal közösen is nagyon nagy segítség kellene voltak most benne, átnézegettük, és alapjában véve nem készült új gazdasági terv, hanem az előző került felülvizsgálatra. És meg is indoklom, hogy miért. Azért, mert igazából az önkormányzatok mindenki látja, hogy egy viszonylagosan kötött pályán mozognak. Ebben olyan nagy eltéréseket, nagy tervezőbeli kunstokat úgymond nem lehet csinálni, ez egyik. A másik az, hogy az adóbevételekkel mi lesz, hogy lesz, hogyan használhatjuk fel, illetve annak település szintű visszaosztása hogyan fog működni, az elég rugalmasan kezelendő az utóbbi időszakban. Na most tele lehet írni ezt vágyakkal, álmokkal és különböző ilyen fikciókkal, de azt gondolom, hogy nem érdemes. Szerintem maradnunk kell a realitás talaján. Azokat a lehetőségeket, amelyeket a településünk kap azáltal, hogy a megyeszékhely tőszomszédságában él, azt ki kell használni. Nyilván ennek nem csak előnyei vannak, hanem ennek bizony hátrányai vannak, azokkal meg kell küzdeni. Én azt hiszem, hogy itt kell nekünk ezen a vékony mezsgén olyan alternatívát biztosítani az itt élők számára, hogy tulajdonképpen jöjjenek, költözzenek ide, szeretsenek itt élni. Én azt hiszem, hogy ez az utóbbi időben felelősül. Természetesen ez nem csak a mi érdemünk, a későbbes történnek a polgármesteri, hanem annak a trendnek, amelynek következtében azért mindenki látja, hogy ha 5-6 évvel ezelőtt akart itt venni egy ingatlant, az mennyibe került, meg azt is látta, hogy a mai világban manapság mennyibe kerül egy ingatlan nyíltelken. Szerintem nélkül elmondhatjuk, hogy tehát igazából majdnem, hogy a duplájára emelkedtek az ingatlan árak, és még sokszor jöttek ide inkább erre, mert Nyíregyháza más irányában nem nagyon tudtak telket venni. Nekem van olyan ismerősöm, aki most nyíltelepről átköltözött Nyírszőlőbe, mert azt mondja, hogy olcsóban tudott ingatlant venni. De azért nem, hogy a gyerekek végre szüksége volt egy nagyobb házra, és itt településen belül ezt nem tudtam megoldani. Most ez ebből a szempontból egy kicsit rosszul is esik, de azért, ha objektíven nézzük, akkor egy településnek a jóságát az mindig az adja meg, hogy a településen az ingatlanok értéke hogyan változik. Mert nyilván, hogyha egy településen nem nagyon akarnak beköltözni, akkor a piac szabály szerint ott az ingatlan árak lefelé mennek. Itt pedig hála az égnek, hogy ez felfelé megy. Ennek tükrében vizsgáltuk mi felül ezt a gazdasági tervet. Nyilván a végén a megvalósult és a megvalósulandó feladatok közé azért számos olyat bevettünk, ami már képviselőtestületi ülésen elhangzott, a szolgáltató városházától kezdve kúpapályán keresztül szabadidős rész létrehozása ott a Kiszáradtól és környékén, illetve majd egy élelmiszerláncnak az ide települése, ami folyamatban van, tervezés alatt, bár sokszor hallottam már, hogy nem fog jönni mégis, de a pletykák azért alapjában véve ilyenek, hogy igyekszünk elbizonyítani az embereket, de a tények azt mutatják, hogy változás nem történt se a szándékban, se tehát
csapateremtési folyamat ilyen nehézkes egy ilyen üzletlánc tekintetében. Ennyit a gazdasági tervhez kiegészítendően. Esetleg ezzel kapcsolatban kérdés, észrevételt tegyünk-e hozzá valami Gábor parancsolni? Hát nincs egy technikai észrevétel igazából, az 5. oldalon van a relevanciája ennek a mondatnak, hogy az évenként megjelenő eseménytár összefoglalja és képekkel illusztrálja az év történéseit. Szóval már ideje nincs eseménytár, tehát hogy ezt kvázi ki is tehetnénk belőle. Ez az egyik. Másik pedig, ha már 3-ról volt szó, nincs benne, de ez csak így mellékesen hozzá fűzöm, hogy remélem realitás lesz az álmomból, vagy az álmomból, hogy egyszer a közösségi házi játszótere is kerítéssel lesz majd körbe véve, amit ugye az előző testületén felvetettem. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Ezen még elgondolkodunk, mert igazából olyan messze van az út, és a kollégák mondták, hogy ha Istenisnek ne tegyünk már padot, mert ugye a szülők kiviszik a gyerekeket, jelenlévő szülők nyilván mindig kivételek, és aztán utána többet foglalkoznak a telefonnal, mint a gyerekkel. Mert ugye mondtam, hogy tegyünk még ki padot, aztán mondták, hogy ne tegyünk már padot, mert sok szülő kiviszi a gyereket, és akkor nem foglalkozik a gyerekkel. Úgyhogy még gondolkodás alatt van ez a kerítés, hogy engedjünk a szülőket elustulni, vagy nem. De gondolkodás az. És nyilván ugye az a mondat akkor kikerül, viszont én azt gondolom, hogy a 20 éves részről viszont valamilyen olyan kiadványnak készülnie kellene azért, hogy az előző 20 évnek emléket állítson. Rettentő sok idő nincs rá, Misi bácsi. Hát nem is bácsi, de tudtam is. Annyira nem értek egyet ezzel, hogy ez nyilván kikerül, mert szerintem jó dolog volt. Én meggondolnám. Ebből kikerülhet igazából, akkor lesz ez jó dolog, ha újra el tudjuk kezdeni csinálni ezeket az eseményeket. Ha is tervezünk, akkor szerintem ennek a kategóriára kerül. Én szerintem a helytörténet írásnak a nem megszerű dolgozó Ezzel nem vitatkozunk, csak azért mondtam, mert ugye nem volt az út, nincs most, tehát miért van benne? Én értem, hogy te miért mondtad, csak azt nem értem, hogy miért jártunk bele egyet. Másképp közelítitek meg a dolgokat, mind a kettőtök inkább van. Neked igazad van, hogy maradjunk benne és legyen ez. Gábornak meg ebből azt nem úgy van igazad. Hogy ő a gazdasági program igazából ez alapítja. Tehát, hogy ez nincs most, és azért mondta, hogy ez így van. A jövőbeli tervek között ott lehet a végén, de ott az elején az írásban az 5. oldalon, az nincs jelenleg, tehát ez egy helyzetelemzés. Ja, összettem bele. Tehát én az elejére vonatkoztatva mondom az 5. oldalon. A végén szerepelhet a jövőbeli irányok között. Tehát az a teljesen. Igen, egyrészt igazán volt Igen. Azért mondom, mind a kettőtök igaza van, csak az élethez alakítja, te meg ugyanez szerepelhet, csak nem azon az oldalon, hanem a hátsó részében, ahol a jövőbeli tervek vannak. És akkor onnantól kezdve ez a feszültség nem oldódott. Jó, köszönjük szépen. És akkor ugye ott volt egy Covid előtti időszak, amikor ez megmondom őszintén elhalt, nehézkes volt ennek a végkezvitele, kivitelezése, de akkor erre térjünk vissza, és akkor én azt mondom, annyit tudok valami Misi bácsival leülök, aki fiatal tehetséges újságíróként kezdi az életet ebben az évben, egy újszerű megközelítésbe, és akkor igyekszünk leterhelni. És van. Ó, rendben. Kérdés gazdasági program tekintetében más kérdés észrevétel van-e? Amennyiben nincs, akkor én javaslom ennek a gazdasági program felvizsgálatának az elfogadását. Aki ezt támogatja, hogy ezt kérem készfeltartásra. Köszönöm szépen, tartózkodást nem volt. 6. napi rendi pont,
jegyző úr előterjesztése, de nyilván ez a törvényesség következtében volt erre szükség, mégpedig az, hogy a polgármester életményének összegét képviselőtestületnek tulajdonképpen el kell fogadnia, kell róla készülni egy határozatnak. Én nekem azért ebben mindig kapcsolatban van egy ilyen kérdésem, és nézzétek el, most fel is fogom tenni a köztönyre, mert tudom, hogy kiszoktam, de hogy alapjában véve ez nem a testület állapítja meg, nem mi állapítjuk meg magunknak, hanem a törvény adja ezt, illetve a törvény határozza meg ennek a számszerűségét. Miért van szükség mégis arra, hogy a testület elfogadja? Ez a kérdés. De jó, hogy ezt nekem kimondanom, akkor miért? Ez minden testületi ülésen, ahol jelen vagyok felmerül, és amikor ilyen napirendi ponthoz érünk, nincs különösebben észszerű magyarázat rá, mert hogy tényleg jogszabály állapítja meg. Gyakorlatilag ez ilyen tudomásul vétel akar lenni a testület részéről. Ugye a testület határozza meg az előterjesztés alapján a saját költségtérítését és javadalmazását is, és mivel a képviselőtestület tagja a polgármester, hiába jogszabály állapítja meg, a testületnek ki kell nyilvánítania, hogy egyetért ezzel. Oké? Akkor Technikai én tovább mennék, mert tudjátok, én dolgosan, hogy mi van a testület, az mi nem? Akkor is megkapja a polgármester, hogy jogszabályban megállapított. Na, akkor ennek fényébe szavazzunk. Akkor a kormányhivatalnak a törvényességi felügyeleti része jelzéssel fog érni, és újra meg kell tárgyalni a képviselőtestületet. Most ezek tényleg az én kérdéseim voltak, mert hogy igen. Ezzel kapcsolatban kiértés észrevétel van. Amennyiben nincs, azért én felteszem remélem akkor a kérdést, hogy a képviselőtestület a napirendi pontban foglaltakat tudja támogatni. Igen, kérem készfeltartás eredet, hogy mielőtt még mondanám, hogy szeretnék bejelenteni a személyes érintettségemet. Jó? Ez fontos. Hogy ezt jegyzőkönyvnek tűnik nyilván, szavazni fogok, de nem tudom, letagadni ezzel vagyok. És akkor itt a kérdés, a napirendben foglalkoznak a képviselőtestület támogatja. Igen? Nem? Tartózkodik? Nem volt egyik sem. Köszönöm szépen a figyelmet. Következő napirendi pont, Szabó Tibor gyermekorvos keresett meg minket. Itt látszik is az előterjesztésben egy rövid kéréssel, hogy volt egy ilyen hátorvosi praxisok számára, illetve a gyermekgyógyászok számára egy ilyen, hogy mozgó szakorvosi szolgáltatás, és ő azt mondja, hogy szerint ennek már se relevancia, se létjogosultsága nincs, illetve nincs is olyan rendelet, ami ezt kötelezővé teszi, és alapjában véve, aki ugye el akar jönni hozzánk, is megkeresi. Ez ugye a kinti görögszállási orvosi részlet. Ezért kezdeményeződött a felelősségvállalási szerződés, illetve volt egy megbízási szerződés, és szüntessük már meg. Ezzel kapcsolatban? Nem tudom, van valami. Tehát ha jól érzékelem, vagy jól értettem ezt az anyagot, arról van szó, hogy én mozgó gyermekorvosi szolgálat keretében egy ellátva görögszállás veletlen. Igen, területén igen, a gyermek. Nem. Nem? Nem. Pár szóval elmondhatom. Tehát A Olajár doktor praxisa az egy vegyes praxis, ami azt jelenti, hogy felnőtteket és gyermekeket is ellát. Tehát
nem úgy működik, mint a belterületi praxisok, ahol szakodottól csak gyermekeket, vagy csak felnőtteket, hanem vegyes. És ez egy konzultációs lehetőség. Ugye a orvosdoktor nem gyermekszakorvos, de elláthatja a házi orvosi szakvizsgával a gyermekeket. Viszont van, ugye az esetek nagy része felső légúti gurút, vagy gyomorbélrendszeri probléma, de vannak zűrösebb esetek, amelyek esetleg konzultációt igényelnek. Ezeknek volt egy ilyen rendszeres, valamikor még talán a régi rendszerből visszamaradt metódusa ez a mozgó szakorvosi szolgálat, amikor konzultációt lehetett kérni. De igazából ez úgy kiürült ennek a tartalma, egyre kevesebb nem veszik igénybe, illetve ha olyan van, akkor ezt a szerepet átveszi a gyermekosztály, a gyermekszakrendelések, illetve még annyit szeretnék mondani, hogy azért a két kolléga között a 31 évben azért kialakult egy olyan munkakapcsolat, hogy bármikor igénybe vehető ez az MSZ-en kívül, hogy nem fejlődik úgy ez a gyerek, vagy valami olyan furcsa tünetei vannak, amik szakorvosi konzultációt igényelnek. De egy ilyen rendszeres formára nincs már igény, nincs már megfelelő számú páciensen igény sem, de az ellátás az természetesen megmarad, illetve a szakorvosi ellátás is megmarad ezt követően, csak nem ebben a formában. Most akkor ugye, ezt már biztos, hogy jól értem, köszönöm a segítséget, ugye, hogy a Dr. Czakó Tibor cége ezt a szerződést felmondja, ami hatályban volt. Na most nem tudom, azon gondolkoztam közben, hogy maradjunk a valóságnál, és akkor felmondási idővel megszűnik a szerződés, és akkor ott maradunk, hogy azért szűnt meg ez a szolgáltatási forma, ilyen formában, mert a szolgáltató felmondta. Vagy pedig ugye közös megegyezéssel kerülne sor a megszüntetésre, ami mégsem ugyanazt jelenti az én véleményem szerint, és a közös megegyezésből ugye nem derül ki, hogy mikor időponttal szűnne ez meg. Nem tudom, van információ most készen, hogy mennyi a felmondási idő? Nincs, de nyilván a szerződés előkeressük, és abban meg tudjuk nézni, hogy pontosan... Én nem ismerem, hogy a szolgáltatást igénybe vevők milyen lesz, hogy fog becsapódni. Azért szűnt meg a szolgáltatás, mert a szolgáltató felmondta, ami szerintem valójában így történt, vagy azért szűnik meg az a szolgáltatás, mert az önkormányzat megszüntette közös megegyezéssel. Én azt gondolom, hogy ebből a szempontból teljesen mindegy. Nem gondolom, hogy jogilag nem mindegy, de gyakorlatilag egy doktorról értek egyet, tehát ennek van köztünk egy szerződés tulajdonképpen, egy ilyen megbízási szerződés, amely alapján Czakó Tibor doktor ezt végezte vagy végzi. Nyilván, hogyha lesz valami probléma, akkor én azt gondolom, hogy Zsolán doktor úr, Czakó doktor szerződés nélkül is ugyanúgy fel fogja hívni, és ugyanúgy akár segítséget fog kérni, de az a beteg gyermek az ugyanúgy vagy doktor úrnál fog kikötni, vagy bent a gyermekrészlegen, ez az egyik, tehát hogy igazából ezt a szolgáltatást igénybe vevők nem is fogják érezni. Ez az egyik, a másik pedig, hogy én magamból kiindulva, mert hát én is ott nőttem fel, régebben ennek azért volt relevancia, mert kevésbé volt az a rész mobilisabb. Most meg, ha belegondolunk, azért Görögszalásban egy pillanat alatt autóba ülnek és hozzá viszik a gyereket. Tehát amikor ez köttetett, akkor még azt gondolom, hogy ennek nagyobb volt az igénye és a szükségszerűsége, most meg így módon már nincs. Tehát itt én azért gondolkoztam ezen el, hogy felmondási idő, vagy felmondás, vagy közös megegyezéssel való megszüntetés. Előre bocsájtom még egyszer, hogy nem tudom, hogy a körzetbe tartozók ezt mennyiben vették igénybe, de azért gondoljunk arra, hogy
biztos volt, aki igénybe vette, és az információ ott volt helyben, hogy van egy ilyen szolgáltatás. Gyakorlatilag az eredménye nem változtak, csak akkor meg kellene nézni, én azt javaslom, hogy mennyi a felmondási idő, emiatt javasoltam, hogy azért legyen már arra lehetősége az önkormányzatnak, hogy tájékoztassa az ott élőket, hogy ez a tevékenység ilyen formában a jövőre vonatkozóan meg fog szűnni is. Vagy ha azt mondjuk, hogy most közös megegyezéssel megszüntetjük, akkor azt tudod mondani, hogy megszűnt. Ez én azt gondolom, hogy egy technikai rész. Tehát ez valamikor azért alakult ki, mert Magyarországon nagyon magas volt a csecsemő halandóság. Mikor én elkezdtem dolgozni, rendszeresen konferenciák voltak, és minden esetet védőnők és gyerekorvosok és közvető orvosok tárgyalták meg. És a mozgószakorvosi szolgálat azért alakult ki, mert ugye nem volt telefon, nem volt közlekedés, nem volt saját autó, és a védőnői tanácsadásokhoz kötve volt ez a lehetőség havonta egyszer, hogy a gyermekorvos, ez nem egy főszakmányos volt, hanem a védőnővel a gyermekorvos problémás gyerekeket, csecsemőket, kisebb-nagyobb gyerekeket megvizsgálta. A védőnő felhívta ezeket, de ma azért váltok a fölöttem, mert mindenkinek telefonja van, nagyon sok mindenkinek van autója, stabilabb a tömegközlekedés, és stabilabb az ellátás is a szakrendelőben, a kórházban, hiszen van egy nappali klinika, ahova állandóan vihetik a éjjel-nappal a gyerekeket, ezt nagyon sokan igénybe is veszik, ha jól tudom, óriási számban keresik el az emberek, és gyakorlatilag már rendelet sincs rá, mint ahogy az előterjesztésben látjuk is, hogy nincs hatályos rendelet, mert ez megszűnt. Nem olyan régen hallottam én is erről, hogy már nincs mozgószakorvosi szolgálatra igény. Ezek lettek rá, köszönöm Én szépen. akkor egy ilyen kompromisszumos megoldást javasolnék. Az, hogy elviekben döntsünk arra, hogy ez szűnjön meg, gyakorlatilag meg úgy szűnjön meg, hogy ez a szolgáltatást igénybevevőknek, doktor úrnak, meg az önkormányzatnak is a legkisebb problémát okozza. Ehhez viszont akkor nézzük már meg az eredeti szerződés, és ez alapján történjen a feladatellátási tehát a feladatellátás megszüntetésére irányuló megállapodás és szerződés megkészítése. Ha ez így megfelel mindenki. Ezzel kapcsolatban kérdés észrevétel így akkor van-e? Én ezzel teljesen egyetértek. Azt szeretném még külön kérdezni, nem a szerződéshez vonatkozik. Doktor úr azt említetted, hogy Oleár doktor úr vegyes praxist visz. Na most mi van akkor, hogyha helyettesítésre kényszerül, akkor is a vegyes praxis? Akkor is, ha én kimegyek, akkor ugyanúgy végig. Tehát háziorvosi szakvizsgában ezek elláthatók. Ha meg valakinek úgyis nagyobb baj van, akkor is akkor a kérdésem az, hogy amit én javasoltam, az elfogadható a képviselőtestületnek, az ismételjen meg, aki azt támogatja, úgy azt kérem készfeltartást. Köszönöm szépen, tartóztatás, nem volt. Van még egy ilyen törvényi, kötelezettség, elképzség, ajánlás, nem is tudom pontosan, Nyíregyházi rendőrkapitányság vezetői kinevezésének megtárgyalásáról szóló napirendi pont. Alapjában véve új kapitánysági vezető lesz. Ez körülbelül a 6. napirendi ponthoz tudnám hasonlítani, hogy mondhatunk rá nemet is, de alapjában véve akkor is ő lesz. Annyi, hogy a kapcsolatunk egy kicsit döcögősebben fog indulni. Úgyhogy én nem is nagyon magyaráznám ezt, én javaslom azt, hogy a 8-as előterjesztésben a napirendi pontban foglaltakat a képviselőtestület fogadja el. Aki ezt igen, azt kérem készfeltartásra leszek. Köszönöm szépen, tartóztatására, szavazattágot, megállapítottam, elfogadásra került.
Kettő dolgot szeretnék még mondani. Az egyik az, hogy döntöttünk a trafiboxokról, és akkor volt ez az egyébekben egy ilyen egyeztetés, amelynek során kaptunk mi egy árajánlatot, és már akkor is mondtam, hogy ezek az árajánlatok olyan szövevények bonyolultak, hogy összehasonlítjuk őket, akkor ez szinte összehasonlíthatatlanak. És aztán aki ezt az egészet csinálta volna a műszaki vezetővel, nekem volt egy megbeszélésem, aminek következtében nyilván én elkezdtem nézni, az már nem nagyon volt rá felhatalmazásom a testőrtől, de nem hiszem, hogy ezért megharagudtok, hogy mi az, amit a KFT-ből meg tud csinálni. Ezt is meg tudjuk, azt is meg tudjuk, nem annyiért tudjuk, akkor azt ne csináljátok. És aztán a vége az lett, hogy azt mondjuk, hogy hát nekik ez nem üzlet, és ezt így nem is csinálnák meg szívesen, de Huszár Ágással, a gazdasági igazgatóval én a megbeszélések során jó kapcsolatot alakítottam ki, és ott majd egy kicsit változtatnunk kellene a döntésen, mert így talán bruttó 8 millió, 7-8 millió forint közöttig ment el, amiről mi döntöttünk, és a gazdasági igazgató viszont megbeszéltük, hogy ha egy befogadó hajzatot készítünk, amihez ők adnak egy vasalatot, illetve rá az eszközt telepíteni megvesszük, akkor nem kell hozzá egy ilyen telepítés és mindenféle szerződés, hanem csak egy adásvételi szerződés, ami 2,6 valamennyire, tehát majdnem, hogy a felére, de inkább az egyharmadához közelítően lehúzza az árat. És továbbra is úgy gondolom, hogy azokat a dolgokat a KFT meg fogja tudni csinálni, az áramellátást, a vasást. Tehát, hogy most mondok egy egyszerű dolgot belőle, az áramot, ahogy oda vezessük, azt egy ilyen 100 000 forintból meg lehet csinálni. Ők 956 000 kértek volna érte. Na, ennek következtében felvállalva azt, hogy nem erre volt felhatalmazás, hogy igazából én igyekeztem ezt az egészet, ami 8 millió lett volna, egy ilyen 3 millió alá szorítani. És akkor amikor ez meg lesz, akkor igazából még a kiszállításra kértük tőlük, mert akkor KFT-re elmegyünk, egy raklapon elhozzuk, és megcsináljuk az egészet, és így a költségek a töredékébe fognak kerülni. De nyilván ez azért volt, hogy akkor nem kárt, hanem haszon remélve haszon lesz ebből a önkormányzatnak. Ez az egyik, a másik meg van egy aktualizálásra lenne szükség ott a fogorvosi rendőr tekintetében, ott már készült is egy ilyen rajz erről, hogy igazából ott van nekünk egy szerződésünk doktor úrral, de ott egy ilyen alap területváltozás van, és ehhez kellene majd a szerződést aktualizálni. Ennyi lenne még, amit én el szerettem volna mondani. Illetve a futókör tekintetében, ami a Száraz-tó vagy a Laci Balatonnál, most nem tudom, a két név viaskodik egymásra, és akkor majd ezt valamikor szavazásra lehet bocsátani, hogy ott erősen elgondolkodtunk azon, hogy ajánlásokat tett az Aktív Magyarország programra. Az ajánlások olyan műszaki, technikai specifikációval járnak, amelyek azt vetítik elő, hogy ott kamionnal is lehetne azon menni szépen, illetve ahogy a testőt mondtam, hogy alapjában véve, hogyha ez a nyílteleki utakra érvényesnek kellene, hogy legyen, hogy ilyen rétegrendel rendelkeznek, akkor 90% az utaknak nem kapná meg azt, hogy aszfaltos út, meg nem szilárd burkatos út. Úgyhogy ott erősen dilemmálunk azon, hogy lehet, hogy egy ilyen körbe, egy sétlány lesz abból a pénzből, ami ennek a pályázatnak az önereje lenne, így megvalósulna a járda is, homogén módon teljesen körbe, illetve maga a kör is megvalósulna, illetve nem sokkal kellene ezt kipótolni, mert most amit még leírtak, végtelen változás és a Gyula elkezdett számolni, az még egy ilyen plusz 13. Az plusz aszfalt. 13 Csak az aszfalt. Csak az aszfalt. Tehát aszfalt, és arra raknák a műanyag rekordtát.
Alatta persze még zúzott kő 30 centi. A mókos kalics. Meg ilyenek. Tehát, hogy én azt gondoltam, hogy ezt érdemes lenne átgondolni, de most tényleg ez csak ilyen tájékoztatás, meg ilyen problémfelvetés, hogy ha van ilyen, akkor nézzük már ezt meg, hogy hogyan tudjuk ezt olcsóban, jobban megcsinálni, oly módon, hogy igazából ezt én azt hiszem, hogy a KFT ki tudja vitelezni, ez az egyik. A másik pedig hosszú távon, hogyha egy térkővel valami probléma történik, mert alámossa, beesik, elfordul akármi, azt a KFT életünk végéig karban tudja tartani, még egy ilyen speciálisan legújított vagy felkent gumi, granulátumos vagy gumiréteges dolognak a karbantartása vagy az esetleges javítása az speciális szakembereket igényel. Feltételezem, hogy azért az Aktív Magyarország programát kijelölnék, hogy kik legyenek azok, akikkel ezt meg kell csináltatni, és nyilván ennek következtében, mivel nem sok ilyen van, ezek kötött áron történnének, amelynek következtében nem biztos, hogy olyan nagyon jól járnák. És egyébként a sétány az még lehet, hogy jobb lenne, mint a futópálya. Hát igen, én is ezt gondolom, hogy igen. Tehát, azt is arra gondoltuk, hogy majd ott a séta. Igen, ebből a szempontból is én azt hiszem, hogy talán egy jó megoldás lenne, és mind a mellett most valljuk őszintén, hogy egy maraton se rekordálnak futnak körbe, tehát aki ilyen futásra adja a fejét, jó magam is, hát nagyon hát megoldott a rekordálja is. Igen. Igazából. Tehát azt gondolom, hogy ez még lehet, nyilván itt mérnök úrral kaptunk egy A4-es oldalnyi kérdést, ezeket mi meg fogjuk válaszolni, meg még ugyanennyi kérdést fel fogunk tenni ennek a kiírónak, hogy azért ha minket elgondolkodtattak, akkor mi is igyekszünk őket elgondolkodtatni, dolgozzanak ők is meg a pénzükért, de mind a mellett lehetséges, hogyha a KFT is átszámolja, hogy mennyibe fog ez kerülni nekünk, akkor én a KFT felé húzni. Mindezek mellett, meg az anyagiak mellett még egy másik dolog, hogy így kikerülnénk a pályázat elszámolása, nyomon követése, különböző fenntartása, fenntartási időszak, és minden arról. Garisz, meg van, Az egy külön más, ott nincsenek is ilyen aggályok. Itt ennél a futókörnél vannak ilyen aggályok, hogy ha ezt elvállítjuk, akkor egy olyan dologba dughatjuk a fejünket, ami hosszú időre nehezebb kötelezettségeket jelent. Mi, ha azt a pénzt másképp használjuk fel, akkor könnyebb lesz, jobban karbantartható lesz, és hosszú távon azt gondolom, hogy még talán lehet, hogy jobban is hasznosul. És akkor az a probléma is megoldódik, amit képviselőtársaink jeleztek, illetve mindegyik probléma ezzel megoldódhat. És az egy kör lesz, tehát ugye járda nem lehetett, mert azt infülával követük, mert a másik oldalon kellett volna valamihez csatlakozni, nincs mihez csatlakozni, tehát igazából nem lehetett ezt így megcsinálni. És akkor nem csak egy szakasz lesz, egy ilyen elhalt rész, hanem akkor lesz egy teljes építés hozzá. És kezd az a rész akkor kiépülni, hogyha nyilván a pumpapályára még nem mondtunk le, akkor ha megjelenik a pumpapálya, a megfelelő kör hozzá, akkor az a rész kezd alakulni. Én egyetértek ezzel, mert tulajdonképpen ez volt az eredeti elképzelés. Jött egy valami sétáló dolog legyen, tehát igen, azt fejlesztő tovább. Elképzelésével se. Én azt gondolom, hogy ezt nagyon gyorsan akkor pontot kellene tenni a végére, amennyire lehet, és akkor ezt felgyorsítani, ezt a folyamatot, és hogy akkor egy kicsit kommentebben nézzük ezt a dolgot, akkor szó volt végig a szélesítéstől is, amiről valahol a közösségi házba döntöttünk, hogy azt a patkát megnézzük, és viszonylag gyorsasággal ezt meg is kellene csinálnunk. Én úgy emlékszek, hogy ebben valamiféle döntés is született, hogy ezt meg
vonatkozóan. Igen, szerintem ott még időjárás függő volt, az viszonylag korábban volt az döntés, de akkor azt meg lehet ott nézni, és arra akkor kérünk egy árajánlatot, hogy hogyan és mennyibe fog az kerülni, de nyilván akkor annak a költségeit a trafibox megtakarításaiból lehetne is fedezni, akár. De azért nekem fontos, hogy a költségvetésben is legyen rá valami fedezet, mert ez a pénz, ez nagyon biztos dolog, hogy az is érdekes. Parancsolj. Nyilván egyet tudok érteni ezzel mindenképp, viszont azért azt is végig kell gondolni, de akkor van még időnk, hisz már beérkezik az árját, és akkor döntünk, hogy az út szélesítésével kvázi fennállhat annak a veszélye, hogy a gyorsulás, ugye, amit eddig próbáltunk megakadályozni, az, hogy is mondjam, Ez nem szélesítés, ez parka javítás. akkor másról beszélünk. Tehát ha arról volt, hogy szélesebb lesz, nyilvánvalóan lehet az útba. Tehát ha szélesebb lesz az út, akkor jobban elférnek az Egyről autók, beszélünk még a szavakról, és gyorsabban haladhatnak. Hát Laci inkább azt mondja, hogy normális patkát akar, nem szélesebb aszfaltot. Hát Jól most érted? nem, hát tulajdonképpen az, amikor Összefoglaljam én azt gondolom, hogy arról volt szó, hogy mint a határúton egy szélesítés fog végbe menni, ez egyébként generálni fog gyorsabb haladást, annyi, hogy mivel ott kell beletenni mivel azok olyan repülőrendőrök közkeletű nevén, hogy azok bővíthetőek, tehát még egy vetét hozzákerül, hogy ott igazából faltól falig legyen ez, tehát meg fogja ezt, ne tudják kikerülni, meg gondolom ez jogos félelem, hogyha ott a szélét megjavítjuk, akkor tehát nem tudom, mindenkiben van egy olyan, igen, tehát mindenkiben van egy ilyen dolog, hogy ha lát egy fekvőrendőt, akkor azt még irányból lehet megkerülni. Hát az a Kreszben ez nincs egy lapra se leírva, de minden fejében ez bír, általános iskola második osztályról, hogy akkor fekvőrendőt balra vagy jobbra kerülünk, de körülbelül itt jár ez. Ez lassítja a forgalmat, tehát ha egy kerékkel megy át, akkor is kénytelen lassítani, tehát ez rendben van. Én szerintem egy betéttel meg kell növelni, és kész. Jó, mind a kettőtöknek alapjából jönnek. Úgy, ahogy az előbb Itt is közös a igaza van. cél. Közös a cél, mind a kettőtöknek igaza van, csak mind a ketten más irányból látjátok, de ez nem rossz. Nem ugyan a másik oldalán jutott az asztalnak, de csak ennyi a Két nagyon rövid, erősíts meg még egyszer ezt az üzlethelyiség dolgot, mert mondtad, de azért tényleg rengeteg ember és rengeteg pletyka kerül erről, hogy tehát folyamatban van a tervezés, és mi meg fog valósulni. Ezt tudjuk mondani az emberek. A másik dolog meg megkapszettek az egyik illető. Igen? Ussink, pássink, akár a szomszéd látta fölött. Tehát, hogy van-e nekünk, én ugye hiszem, hogy van, de azért ha van, akkor írjuk már le, vagy valahogy, hogy ha nincs, akkor csináljunk már valamiféle tervet, vagy elképzelést, hogy végén hogy lehet a házaknál különböző zajos munkákat végezni. Mert ez most már egyre több embert idegesít meg. És akkor oké, rendben, ezt meg tudjuk csinálni. Mi számít zajnak? Hát ez a másik. És a akkor fűírás, a perletezés, az is milyen távol. milyen fűnyíróval, milyen decibellel, és ezeket ki fogja mérni, és ki fogja nyomon követni. Én csak közvetítettem belőle. Megérthetem, én meg csak kérdezek. Igen, Tehát, hogy van olyan elektromos fűnyíró, amivel végigmész és levágod, és akkor nem vagyunk. meg van olyan motoros, amivel mondjuk szerintem, ha végigmész, akkor az utca az mindannyian ülnek és gondolják, hogy akkor később is reggelizhetünk volna, de mégse. De ezt ki fogja ellenőrizni mondjuk. És a kakas kukorékolásról még is beszél. Arról nem. Meg a haragosás. És a flexet az hallom. Tudom, hogy repülőjegyeket erre hoznak belőle, az egész Igen. Most én nagyon, nagyon vad leszek, amit javaslok, de